Üdv mindenkinek! Ebben a videóban végignézzük a WordPress telepítési folyamatát. Szükségünk lesz hozzá először is egy WordPress-re. Interneten látogassunk el a WordPress hivatalos oldalára. Van magyar nyelven is, az org végül ő a hivatalos oldal. Igyekezzünk innen szerezni a WordPress telepítőcsomagot. Itt találunk még egy rakás hasznos érdekes információt, és itt a letöltős, amire szükségünk van. Legfrissebb csomag indítsuk el. Na most jelenleg gyakorlás jelleggel a saját gépünkre fogjuk feltelepíteni a WordPress-t, ami ezért a WordPress számára egy fura hely, de hogyha egy weboldalt szeretnénk létrehozni, akkor az szükségünk van egy internetes tárhelyre, ahhoz tartozó doménra, és a telepítést valójában ott kell elvégezni. Na most jelen esetben saját gépünkön fogjuk tehát ezt végig csinálni. A saját gépünk viszont ahhoz, hogy WordPress tudjon futtatni, némi segítségre szorul. Szüksége van neki PHP nyelvre és adatbázisra. Ehhez egy XAMPP nevű szoftvercsomagot tudunk válaszolni. Ő egy PHP-s fejlesztőkörnyezet, mindenes, ami tartalmaz minden olyasmit, amire nekünk most a WordPress futtatásához szükségünk lesz. Apache szerver, MySQL szerver, PHP nyelv. Indítsuk el ezt a letöltést is. Ez egy szép nagy adag. 139 MB körül van a mérete, ami jönnek lefelé ezek a csomagok, addig türelmesen várunk. Megérkeztek csomagjaink, kezdjük akkor a XAMPP telepítésével. Első nekifutásra azt mondja, talált egy antivírus szoftvert a háttérben futni, és ettől egy picit fél, ahogy esetleg lelassítja, vagy beavatkozik a telepítésbe. Folytatjuk-e? Saját felelősségre? Igen, folytatjuk, megbízunk benne. Valamint egy fontos figyelmeztetés, ez a számítógép, amire most éppen telepítek, Windows 7-es futtat, és a User Account Control nevű biztonsági funkció, ami a telepítéskor mindig előugrik, hogy ellenőrizze, hogy tényleg mit telepítünk ki, ez be van kapcsolva, és azt mondja a XAMPP, hogy amíg ez aktív, addig XAMPP némely funkciói valószínűleg korlátozva lesznek, és ha ez be van kapcsolva, akkor kerüljük el azt, hogy a XAMPP-ot a Program Files alapértelmezett program telepítő mappába rakjuk, vagy akár kapcsoljuk is ki ezt a User Account Control-t, miután feltelepítettük. Rendben, megjegyeztük. És akkor kezdjük a telepítést. A feltelepítendő komponensek közül most csak azokat fogom meghagyni, amelyre mindenféleképpen szükségünk van. A többit szépen kihiszem. Apache kell nekünk, mert mindenképpen tudjuk kapcsolni, MySQL kell, a SAP most nekünk nem fog kelleni, elég lesz, hogy a saját gépünkön belül a fájlokat egyik mappába átadjuk a másik mappába. Levelező szerver nem fog kelleni, Tomcat nem fog kelleni, PHP-hez kell, Perl nem fog kelleni, a PHP MyAdmin mindenképp adjuk meg, Webalizer és Face-nél pedig nem kell. PHP MyAdmin ez egy nagyon jó kis felület arra, hogy adatbázis műveleteket tudjunk végezni MySQL-ben. A telepítés mappájának a XAMPP a cégmeghajtóra fog létrehozni a XAMPP mappát, tehát nem az a Program Files mappa, úgyhogy rendben van. És a telepítőcsomagban ajánl föl még néhány ingyenes eszközt, amiről most lemondunk, és akkor kezdődött a telepítés. Amíg szépen pakolgatjuk fel a fájljait, addig megnézzük a WordPress csomagunkat is, megkeressük, ahol töltöttük le. Ez igenis egy tömörített fájl, aminek a tartalmát
kell felmásolnunk a szerverünkre. Ez a WordPress nevű mappa van benne, aminek a belseje az, amire nekünk szükségünk van. Na most, ha a való életben lennénk, és lenne egy tárhelyünk, és egy doménünk is esetleg hozzá, akkor ez lenne az a tartalom, amit a tárhelyünkre fel kéne másolnunk egy FTP programnak a segítségével. A saját gépünkön nem fogunk FTP-zgetni, hanem át fogjuk helyezni ezt a sok mindent oda, ahova jelenleg a XAMPP telepítget. Ja, ő azt mondta, hogy a C meghajtó hoz létre egy XAMPP mappát, így itt van, a telepítése még folyik, de ugye itt lesznek a fájljai, és ezen belül létrehozott egy htdocs nevű mappát. Ez lesz az a mappa, ami innentől kezdve böngészőből elérhető, úgy, hogy a böngészőbe localhost címet írunk meg be. Ha ebbe belenézünk, itt fogunk már látni egy pár előre létrehozott dolgot. Ezért ezt a sok mindent nem célszerű ide rá szórni és összekeverni, hanem jobb, hogyha létrehozunk neki egy saját mappát. A mappának egyszerűség kedvéért saját nevet fogok adni, és ezt érdemes megjegyezni, ezzel fogjuk majd tudni elérni. Localhost per az a név, amit ide beírtunk. A mappa elnevezésekor csak is kizárólag az angol ABC kisbetűit használjuk, elválasztása esetleg kötőjel vagy aláhúzás használható, a többi karakter alkalmazásától tartózkodjunk. Ezek azok a karakterek, amik biztosan működnek mindenféle környezeten, interneten. Na most ebbe a mappába tehát belemásolom a WordPress-nek a tartalmát, és közben elkészült a XAMPP telepítésünk is. Azt kérdezi, el akarom-e indítani? Na most ezt nem javaslom, mert ugye nekem már az előbb szólt telepítés közben, hogy user account control nem fog tetszeni neki, meg ez van kapcsolva. Ezért majd úgy fogom elindítani, hogy adminisztrátorként, tehát rendszergazdaként. Ezért nem szeretném, hogyha simán elindítanám, befejezzük. Látom, maradt neki még valami kis ablaka, ami elég üresnek tűnik. Hát bezárjuk, reméljük, hogy nem marad benne semmi nagyobb fontos. Itt van tehát a születendő weboldalam alapértelmezett állapotban. Akkor ezt a tömörített fájlt bezárhatjuk. Keressük meg a XAMPP-ot, és akkor ezt a Control Panel nevű vezérlőfedetet fogjuk elindítani, de úgy, hogy jobb gombbal rákattintunk, és rendszergazdaként futtatjuk, hogy kiküszöböljük ezeket a hibákat. A user account control. Zavarja, nem zavarja. És akkor a felinstallált két komponens mindet elindítjuk, itt a start, kell nekünk egy Apache, és kell nekünk egy MySQL start. Ha itt minden zöld és szép, és nincsenek nagy piros feliratok, akkor rendben van. Ha itt valami sárga, piros, vicci, sárga, piros, akkor valószínűleg az előző lépések közül valamit rosszul csináltunk, elfelejtettük, figyelmetlenek voltunk. Jó, ezt a control panelt ezt be lehet zárni, attól még ezek a szerverek futnak most már a háttérben. És akkor most jön az a lépés, hogy megvan a szerverünk, megvan a WordPress-ünk alapértelmezésben, tehát indulásban, el lehet kezdeni magát a WordPress telepítési folyamatot. Ehhez tehát el kell mennünk böngészőben a localhost pozícióra, és beírjuk mögé per a mappa neve, amit létrehoztunk a htdocs-on belül. Ez tehát elindítja a WordPress-ünket, ahol még tartalom hiány automatikusan elindul a WordPress telepítés. Azt mondja, szüksége lesz adatbázisra, adatbázis felhasználóra és annak elszavára. Úgyhogy ezt először megcsináljuk neki. Egy másik fülön,
bemegyek a XAMPP-nak az admin felületére, szintén úgy, hogy beírom a localhost. Azt kérdezi, milyen nyelven szeretnék itt ügyködni, jobb hiány angolt fogom választani. És akkor én a XAMPP-nak a vezérlő felülete. Ezen belül nekem most a PHP-MyAdmin fog kelleni. Ez az az eszköz, amivel remekül lehet adatbázisokat létrehozni, felhasználni, stb. Amit a WordPress tőlünk kér. Azt mondja, hogy szeretné egy adatbázist, itt van Databases, Create, itt kell újat hozzáadni. Ugyanazt a nevet fogom neki adni. Ez nem kötelező, csak nekem könnyebbség, hogy el ne felejtsem ezt a későbbiekben. Ez pedig itt az illesztése az adatbázisnak. Na most itt, hogyha bármikor az interneten karakterkódolást látunk, akkor ragaszkodjunk az UTF-8-as opcióhoz. Az egy nagyon széles körben elterjedt szabály, ami biztosítja azt, hogy a mi általunk Közép-Európában használt mindenféle speciális karakterek máshol is máshol jelenjenek meg. Ezen belül, hogyha van Hungarian, akkor azt fogjuk választani, létrehoz. Szuper, íme itt van ő, bemegyünk, és létre kell hoznunk egy felhasználót ehhez az adatbázishoz, azért, hogy ebben az adatbázisban a WordPress-ünk kedvére tudjon működni. Az ott lesz egy privilege, és add user. Jó, itt most az, hogy milyen neveket használunk, az addig teljesen minden, hogy a mappánál már nem beszélt módon ragaszkodunk az angol ABC kivetőjéhez. Úgyhogy én ugyanazt fogom itt is használni, felhasználó névnek. A host, ahol ez működik, ez a localhost, és jelszónak pedig szintén egyszerűt fogok választani. Ez mondom csak azért kell, hogy WordPress tudjon az adatbázison működni. Ellenőrizzük azt, hogy megvan-e az összes joga ennek a felhasználónak az adatbázishoz, és ha igen, akkor legalább a Go gombon lehet létrehozni. Szuper, akkor ezzel meg vagyunk. Itt nekünk több dolgunk nincsen, ezt be lehet zárni, visszatérünk a WordPress telepítéssel. Elkezdjük. Azt mondja, az adatbázis neve, amit neki létrehoztam, és a felhasználó, amit létrehoztam, meg a jelszó, én esetemben mindegyik ugyanaz volt. Hogyha ezt interneten műveljük, akkor érdemes ennél bonyolultabb neveket adni. Ugye a saját gépemen belül különösebben nem aggódom azért, hogy én feltörném a saját adatbázisomat vagy oldalamat, ezért megengedhetem magamnak. Az interneten mindig azért egy kicsit pontosabban működni. Többit hagyhatjuk, az adatbázis kiszolgáló marad localhost, tábla előtt ad, ez akkor érdekes, hogy esetleg több WordPress-t használnánk ugyanazon az adatbázison. Nem fognánk előfordulni, hogy mindent hagyunk alapértelmezésben, és akkor kezdjük a telepítést. Ezek után még arra van szüksége a WordPressnek, hogy szeretnénk elnevezni mondjuk ezt a honlapot. Ezt egyébként később is át tudjuk majd írni. Valamint, ami nagyon fontos, hogy hogyan fogunk hozzáférni az oldalunk tartalomszerkesztéséhez. Ez is kell egy felhasználó. Ez már az interneten, a jelen esetben saját gépünkön, de ez valójában ugye böngészőben működő felület. Tehát itt aztán meg pláne nagyon kell figyelnünk arra, hogy ami felhasználót itt hozunk létre, az minél bonyolultabb, minél erősebb jelszóval rendelkezzen. Ennek demonstrálására most egy picit már bonyolultabb jelszót fog használni. Az e-mail cím azért nagyon fontos, mert ezen keresztül fog velünk a WordPress rendszerünk kommunikálni, hogyha például
jelszót változtatunk, vagy hogyha bármi probléma történik az oldalunkon. Engedélyezzük a honlap tartalmának indexelését, és megkezdődött kezdődhet a telepítés. Ennyi volt. Kezdésnek ezt nem nézzük meg. Rögtön be is tudunk jelentkezni az előbb megadott felhasználóval. Én még ezt az emlékező opciót bekapcsoltam, és beléphetünk. Tulajdonképpen ezzel a weboldalunk létrejött. Jó, amit itt látunk, ez maga a tartalom szerkesztő felület, illetve itt tudjuk magát a weboldalunkat testre szabni. Hogyha pedig átjövünk ide a weboldalra, akkor fogjuk látni, hogy ilyen előre megírt minimál alaptartalommal maga a weboldal már működik is. Van egy blogbejegyzésünk, van egy darab mintaoldalunk, némi szöveggel, és menü, kereső, és a bal oldalra elhelyezett különböző kis alkalmazások. Jó, ezzel a telepítéssel készen is vagyunk, köszönöm szépen a figyelmet, következő videóban megnézzük, hogy hogyan lehet ezt az oldalt testre szabni, kiválasztani egy dizájnt és elkezdeni tartalommal feltölteni.